Sziasztok! Az előző Amorfilmes videót bírtátok. Majd 1000 like-ig fel is húztátok. De nem jönnek még a rímek. Ez most komolyan mondom, hogy nem direkt volt. Szóval az a videó alatt kommentekben többen is írtatok egy másik Amorfilmes klasszikust, amire most ránézünk, szétcenzúrázva. Természetesen. Intro. Szóval igen, a mai alany a Vasfarok királyfi, amiről már tényleg nem leltem fel semmilyen információt az interneten. Még egy kiadási dátumot se. Viszont ezt is, csak úgy, mint a vámpírok fél egykor bowlingoznak ott, profi szinkronszínészekkel alámondatták. Így a minőség megszokott. Nehogy a nyelvi korlátok miatt ne tudjuk ennek a csodának a történetét értelmezni. Az a lényeg, a történet. Na de... A rímeimet mostanáig csak is erre gyűjtögettem. Annyi miatt, hogy itt lehessek. Igazán kellemetlen. Hisz az előző rész után se torpanok, pedig azt tesz engem denevérjelmezbe. Mert 500-as céllal egy 1000-est hoztatok, kellett belemennem ezekbe a feltételekbe. Kezdjük! És most vissza a középkorba, a kemény farkú lovagok és epedező dámák közé. Most már beszél is hozzánk a Cupido logó, meztelen, belövi, hogy milyen korban játszódik, de rendesen. Én mondom nektek, bizony ti is vígan élnétek a középkorban, miután megismertétek a vasfarkú herceg történetét. Hát de ez már nem is rímelt, én meg erőlködök, hogy nem. Most már ez se fog rímelni, szarok rá. Vasfarkú királyfi. E várban él nemes vasfarok királyfi. És a vár tetejét cenzúrázhatom is ki. Faltörő kosával döföli a nőket. Jól megkúrja előbb, aztán elengedi őket. Ki arra jár, mindet jól meghágja. Mit keres ott a kisgyerek? És miért ez az a korosztály, ami ezt látta? Majd a repülő pénisz látványát azt követi, hogy intenek a királynak, ki magát fellöveti. Orgazmuson felrepít, old hát el a peckehét! Ott van, bent van, minden értelemben. A kisgyerek viszont lemásolja. Ez kurvára nincs rendben. Ő viszont arra a sorsa jut, mint a vámpír előzőleg, az újrahasznált jó ötletek úgyis fenyőszőnyeg. Az újrahasznált jó ötletek úgyis megőrződnek. Majd irrealitás követ irrealitást, cenzúra cenzúrát, odaütve indítanak trombita szót. De az ellenfelet úgyis meghúzzák. Első ellenfél kilőve, másodiknál viszont nem telik sok időbe, de felismerem, amit mond. Ki volnál, te becses lovag? Szép a ruhád, szép a lovad! Lady Clitoris a nevem, baszás, szopás a kenyerem. Nem tudom, hogy ez most a trauma jele, de tudom, hogy mástól előre, és azzal megy bele. Épp vége is lett. Pont kimondja ezeket a szavakat a király, de nem rímel, szóval én se. Egyébként meg nem mutathatom, mert pont vége. Érted? Aztán a végső jelenet kérdéseket vet fel. Szívem tiszta, poncim pici, belefér ám sok geci. Kedves alkotók, ez így mi? Nem mutatom tovább, el tudjátok képzelni, hogy mi akasztott ki, úgymond. Cartoon gyerekporesz teljes körű magyar szinkronnal? Nagy nevű szinkronszínészekkel? Amorfilmek, ahol se erkölcs, se morál, dáú. Hát ennek a videónak sem lesz happy endingje. Szóval ja, ez is hasonló mód proli, és emiatt péniszviccekkel teletolt fasság, mint az elődje. Csak még kevesebb történet és még több megkérdőjelezhető dolog történik benne. Sőt, még rövidebb is. Hát ja, az alkotógárda végtelenül proli és gátlástalan. De a proli poénjai miatt találhatnak benne az errevevők egy-két vicces mondást. Viszont ez a végével egy kicsit kiakasztott. Minden esetre köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót. Hétvégén találkozunk a denevérjelmezes live-ba. Igen, megcsinálom. Összegyűlt a like. Meg kell tenni. Miért teszem ezt magammal? Sziasztok! Very big.